Most pedig megmutatjuk a töltési funkciókat, illetve hogyan kell használni. LiPo töltésén többféle lehetőség is van, mint például a Charge és a Fast Charge mód, a Balance, illetve a Storage, meg a Decharge mód. Ezek közül, amit legjobban ajánlunk, a Balance, illetve a Storage mód. Mivel most LiPo akkumulátort szeretnénk tölteni, ezért értelemszerűen, hogy a LiPo batterit fogjuk kiválasztani. Ha megvan, akkor csak rányomunk a Start gombra. Utána kiválasztjuk azt a töltési funkciót, amit szeretnénk használni. A Charge és a Fast Charge módot abban az esetben ajánljuk inkább, hogyha az utolsó pillanatokban jut eszetekbe feltölteni az akkumulátort, mivel az akkumulátort ilyenkor nem egyesével fogja a cellákat feltölteni nektek 100%-ra, hanem az összfeszültség alapján fogja kimérni a 100%-ot, ami cella feszültség különbséget okozhat, emiatt nem feltétlen egészséges az akkumulátornak a folytonos charge vagy fast charge töltés. Ezért mi a balanszot ajánljuk, ilyenkor ki kell választani a balansz módot, és mutatjuk a megfelelő beállítás egy 11.1-es 1000 mAh-es akkumulátorhoz. Az ampert, mivel 1000 mAh-es akkumulátorról beszélünk, át kell állítani 1 amperre, mivel 1 ampernyi mennyiséget tud elfogadni az akkumulátor. A feszültségnél ki kell választani, hogy ez egy 11.1-es akkumulátor, semmiféleképpen ne legyen se több, se kevesebb beállítva, de általában, mivel a balansz csatlakozó rá van csatlakoztatva, ezért jelezni fogja, hogyha esetleg nem a megfelelő beállítást állítottad be neki.